Az IFA Wartburg 1.3-as alsó középkategóriájú személygépkocsi 4 ütemű ottomotorral felszerelve hagyomány és új technika ötvözete. A kocsiszekrény bevált alapkoncepcióját felértékeli a részletekben eszközölt módosulások sora. Ilyenek például a mellső műanyag ütközőtest és az abba integrált légterelő, a kontúrvonalba illeszkedő fényszórók és villogók. Kitámasztott sárvédők, hátul kavicsfelverődés ellen védő műanyag burkolattal, elől szintén kitámasztott sárvédők. Korunk trendjét követve a kocsifara széles lökhárítóban végződik. Terelők javítják a légáramlást, a hátsó jelzőlámpa kombináció pedig megfelel a közös piaci ECE szabványoknak. A csomagtér több mint fél köbméteres volumene változatlanul nagy előny. A Wartburg Tourist, a közkedvelt kombiváltozat szintén az új kontúrral lép színre. Nagy hátsó ablak növeli a látókört, törlőmosó berendezéssel van felszerelve. Hátsó jelzőlámpa kombinációja korszerű. A csapóajtó kezelését 2 gázpárnás rugó könnyíti. Külön villogó jelzi, hogy nyitva van a csapóajtó. Módosult a belső tér kialakítása. Új fejtámaszok, jól tisztítható üléshúzatok. Nagyobb rakfelület a hátsó ablaktérben. Kényelmes kartámaszok. Elől most egységesen gördülő övek, hátul 3 személynek statikus hevederek. Az átalakított szerelvényfal kezelőelemei ergonómiai szempontból jól elérhetőek. A kapcsoló konzolban helyezkedik el a kézhez álló váltókar, és itt még mindenfélének jut hely. Az utasteret kellemesen klimatizálja az új fűtés, amelynek a szabályozását lényegesen javítja a friss levegő áramoltatás. Most az utastér hátsó részében sem fázik a láb. A szellőzés bármikor hathatósan segíti a bevált tolótető. A hátsó ablaküvegről melegítő távolítja el 1-2-re a párát, sieget. Az IFA Wartburg 1.3-as főrésze az 1272 köbcentis, 43 kW teljesítményű, azaz 58 lóerős, 4 hengeres, 4 ütemű benzinmotor. Maximális forgatónyomatéka 96 Nm. A motor keresztben helyezkedik el a mellső tengely előtt. Fordulatszám jellemzőiből jó menetrugalmasság következik. Korszerűségénél fogva felettébb gazdaságos. A zaj és a káros anyagok az érvényes határértékeken belül maradnak. A motor korszerűsége címszavakban. Szürke öntvényblokk, könnyű fémhengerfej, felfekvő bütykös tengely, öntött 5-szörösen csapágyazott forgattyús és bütykös tengely, tányéros vezérlőbütyök hidraulikus szelephéza kiegyenlítővel. Csendes járású, fogazott szíjas bütykös tengely meghajtás. A gazdaságosság alapja a motorhoz adaptált Weber 34 TLA típusú indítóautomatikával működő esőáramú porlasztó, amelyhez tolóüzemelés esetére automatikus üzemanyag leállító kapcsolódik. A szívócsőbe épített keverék előmelegítő segíti a hidegindítást.
A gyújtáselosztó közvetlenül a bütykös tengely végén helyezkedik el. Az elektronikus gyújtóberendezés intenzív égést biztosít. A motor további fontosabb funkcionális egységei a kétcsöves kipufogó könyök, cirkulációs rendszerű főáramszűrős, fogaskerekes olajszivattyú, termosztáttal szabályozott hűtőrendszer, zárt túlnyomás rendszerben működő vízszivattyú. Elektromos levegőzésű, alumíniumból készült hűtő. A tányérrugós tengelykapcsoló közvetlenül csatlakoztatja a motort a teljesen szinkronizált 4 sebességfokozatú váltóműhöz. A mellső tengely nyomtáv bővítése kereken 100 mm, a hátsó tengelyé 60 mm. Nulláról óránkénti 100 km-re 20 másodperc alatt gyorsul fel az IFA-Wartburg 1.3-as. Maximális sebessége 140 km óránként. A súlypontfekvés mélysége és a szélesebb nyomtávú futómű nagyfokú menetstabilitást biztosít. A nemzetközi gyártási szabályokra alapozott Wartburg 1.3-as hosszabb utakon kényelmes, fogyasztás szempontjából gazdaságos. Óránkénti 90 km-es állandó sebesség mellett 6,4 liter per 100 km, illetve 8,2 liter változó sebesség mellett az EC szabványok megfelelően. Igen, csak szép eredmény. A főegységek használati korhatárának felső értékét 150 000 kilométerre növelték. Ezt speciális próbaszakaszokon be is bizonyították. Az ECE szabványok szerinti ütközési tesztben megfelelt. Hideg kamrában a hidegindítás és az ablakok jégtelenítése kifogástalan. A 4 ütemű benzimotoros IFA Wartburg 1.3-as mellett meggyőzően érvel a vevőhasznát szolgáló használati értéknövelő részletek hosszú sora.